Tisztelettel köszöntöm az Európai Parlament elnökségét. Nagy örömömre szolgál, hogy Belgium után 2011. januárjától hazám Magyarország vette át az Európai Tanács soros elnökségét. A magyar elnökség szinte maradéktalanul teljesítette célját, amely az Európai Unió megerősítése volt. Ma már Európa rendelkezik azokkal a válság megelőzéséhez szükséges eszközökkel, amelyekkel fél éve még nem. Elnökségünk egyik fontos eredménye a roma stratégia, hiszen megszületett az az első dokumentum, amelyet nem csak kihívást lát a roma közösségek létezésében, hanem egy komoly lehetőséget is. Hangsúlyozni kívánom, hogy megtörtént a Duna stratégia előkészítése, melyet meg kell töltenünk tartalommal, és sikertörténet lehet. Örülök, hogy tudtunk segíteni Horvátország csatlakozási tárgyalásaiban. Sajnálom azonban az új médiatörvény körüli értetlenséget, valamint azt is, hogy elmaradt a keleti partnerségi csúcstalálkozó. Már Európának nem csak pénze, agya, hanem szíve is van, és ez fontos. Kívánom a lengyel elnökségnek, hogy a következő fél évben járuljanak hozzá, hogy Közép-Európa legyen az európai gazdasági kilábalás és növekedés motorja. Köszönöm.